No, srácok, ide készítettem néhány videókártyát. Melyik legyen, amit ma megnézzünk, vagy mit szeretnétek látni? Micsoda? Az a fekete ott? Hát én nem azt választottam volna, de legyen. Viccet félretéve, azért van ez még itt, mert ez a címben is említett GTX 460, de beszélünk róla mindjárt bővebben. Ez meg itt két GTS 450, és csak annyi a jelentősége, hogy szerintem ez teljesen ugyanaz a hűtés, tényleg a hőcső és minden oké, venti méret, stb. Annyi, hogy itt elhagyta a gyártó ezt az egyébként tök szép kék dizájnt, teljesen jól nézett ki. Meg hát itt hagytak még el dolgokat. Ilyen például az, hogy a 450-en még van egy jumper, látjátok? És ez tudja azt, hogy ha a silent módba jumpereljük, 4 percig fog az egyik ventilátor, majd 4 percig a másik, és hogyha 70 fokot eléri, csupán akkor megy mind a kettő. Úgyhogy vannak ilyen finomságai, viszont ez 460-ról hiányzik. Na de, nézzük meg ezt a kártyát közelebbről. Nos srácok, akkor nagymama terítőjén videó. Hát itt lennénk egy kicsi, tehát egy picit karcos a cucc, hogy látom. Gondolom ezt törölgették párszor. Hát nem tudom még, hogy tüsszentsük el valamire. Na mindegy, először. Ja, hát ez elég koszos. Tehát srácok, hogy a címben is ez a GTX 460 V2. Én azt gondolom, hogy ez egy ritka változat, mert hát igazából az eladó sem. Nem tudom, hogy nem tudta-e, vagy csak ő nem emelte ki. Simán GTX 460-ként volt hirdetve. És volt egy ilyen kép, hogy az eszközkezelőbe le volt fotózva, azt hiszem. És akkor ott is írta a teljes nevét, a Windows, hogy ugye ez egy V2. És akkor gondoltam, hogy egész könnyen lehet, hogy ez már volt, ez már volt pasztázva, ja. Ezt már pasztázták. Mekkora. Egyébként hát ja, OC egyébként. Na, pasztázzuk meg. Én azt mondom. Hát itt azért van mit lekenni, tehát nincs rajta semmi felirat. Szinte. Ja, aha, itt van, hogy annyi azért van, hogy GF 110. Ja, de van, de látszik, de Nvidia, de annyi azért látszik, hogy ez a GF 114-es GPU, a sima GTX 460 pedig GF 104 ugye el van szerelve. Na hát ide lehet, hogy elég se lesz a pasztám egyébként. Aztán van mit megkenni. Szóval az a helyzet, hogy a sima GTX 460 és ez a V2 között elméletileg van egy erős 18% teljesítménykülönbség. Na most ezt még a gyártó még tovább ócézta egy picit. Hát az lenne az igaz is, azért is nem rendes videó készül ebből, csak egy ilyen PC napos, mert hát nincsen mellé GTX 460 simán, hogy megnézzük, hogy ténylegesen mi a különbség, vagy hogy igaz-e egyáltalán ez a 18%-os teljesítmény többlet. Hát ez a pasztázás, ez most olyan, amilyen, nem az igazi. Nincs, ja nem, itt akartam mondom, milyen állapotban vannak a hővezető lapjai, de aztán nézem, hogy itt nincsen, hanem a ventilátor hűti, ugye, hogy átfúj. Ugye nem takarodsz rá, ja, mert itt vannak a furatok.
Ja. Na, oké. Észrevettem egyébként, hogy az egyik csavar itt a hűtésben az más. Valószínűleg ez a 3 a gyárja. Pedig valaki már babrált. Valószínűleg ezt valaki már meg... Ugye, mit mutattam? GTS 450-eket. Ott is az egyiken, az egyik az tökéletes volt alapból. A másikon viszont borzasztó állapotban voltak a ventilátorok. Azt meg kellett csinálni. Úgyhogy lehet, hogy itt is egyébként az volt, hogy valaki felújította a ventiket. De mindjárt megnézzük, hogy mit látunk. A jó kis borda. Ja, a ventit... hát ezt itt kell leszedni. De biztos, hogy volt nyegtetve egyébként, mert látszik a csavarokon. Nézzünk rá. Nem ez a fej. Sőt, nem is. Nem is ez. Ez talán. Ez se. Fú, srácok. Ezt bírom tényleg, amikor kézben, tehát csak így próbálva, így ó, de jó, fogja, de franco. Aztán amikor meg neki mész csavarhúzóval, akkor meg elugrál. Ez lesz a miénk, jó van. Tehát azt akartam mondani, nem is, tehát hülyeséget beszéltem, nem az látszik, hogy volt nyegtetve. Csak valamiért ilyen csúnyák a rozsdásak a csavarok. Hőcsés sem, azon is van egy-két ilyen pötty. Én nem tudom, valami párás helyen tárolhatták, vagy... Most ezt vagy visszaragasztotta, mert fel lehet azért szedni szépen, vagy pedig ezzel volt a gond a másikkal. Hát nem tudom, srácok. Nem tudom, miért szedték le. Vagy tényleg visszaragasztotta. Mert ugye székével alá tudsz nyúlni, meg bírod csinálni. Hát, ha már is szétszedtük, akkor végül is le lehet tisztenteni. Na srácok, hát jobb az nem lett, de sokkal rosszabb se. Úgyhogy hát nézzük. Rakjuk össze, aztán irány a gép. Csinálunk egy kis helyet, aztán megnézzük, hogy mi a helyzet. Venti csatlakozó rajta van? Ó, elindult magától. Egyébként megállítottam a felvételt, hogy mondom, akkor szétszedem, de elindult magától, úgyhogy oké, ezek szerint rajta van. Szerintem, tehát elképzelhető, ez is egy fanstoppos kártya, csak akkor, amit említettem, hogy nem úgy, mint a GTS 450, hogy 4 percig az egyik venti, 4 percig a másik, hanem itt szerintem úgy van ez, hogy egyszerre a kettőt. Na jó, mindegy, megnézzük akkor egy 3D márkkal. Na lássuk akkor, mi újság van. Úgy néz ki, hogy oké, minden. Kíváncsi leszek az eredményre. Sőt, egy picit, hogy csak hogy a kártya komfort érzete egy picit javuljon.
Na srácok, úgy emlékszem, hogy ez az utolsó teszt. Úgyhogy mindjárt meglátjuk, hogy mit is produkál nekünk a GTX 460 V2. No, hát 56 000 pontunk lett, ami hát mondjuk mivel hasonlítsuk össze. Mondjuk egy 96 GT SLI az 31 000-et tudott. GTX 285 59 000-et, na hát akkor körülbelül hát 59 000-et csinált egy GTX 285 és 56-ot a 460 V2-esünk. Hát srácok, az egyébként nem rossz. Szerintem nem rossz. Nézzünk egy kis tuningot, hát ha befogjuk. Na srácok, egy Rahedli fagyás után, meg ilyen 25 000-es pontszámok után kíváncsian várom, hogy mivel kápráztat el a GTX 460 V2. 30 000. Srácok, én ezt a tuningot feladom szerintem. Tehát itt bármit, tehát adtam neki, figyelj csak, ha visszarakom a gyári adatokat. Tehát ugye 960, 2200 és 1000 milli volt. Nem tudok mit csinálni tényleg, tehát annak meg, hogy itt minimálisan, jó, még azt esetleg nézzük meg, hogy egy minimális tuningot mindjárt állítunk aztán. Hát srácok, én ezt most feladnám, mert sosem fogunk tovább menni a videóban. Nem tudom, nem bírom húzni, egyszerűen mindig, tehát már látjátok, minimális volt a plusz, és mégis folyamatosan kevesebbet kaptunk. Nem tudom, mi okozza, ezt fogalmam sincsen. Én inkább azt mondom, hogy nézzük meg a GTA-t, mert lehetséges, hogy a 3D Mark méreget itt nekünk össze-vissza. Na, DirectX 10-be leszünk, és nagyjából ez is csak 85-ig bírja, na mindegy. Nagyjából minimumon. Csinálunk két mérést, csinálunk egyet tuningolva, meg csinálunk egyet úgy, hogy alapon vagyunk. Hát ez ilyen 70 FPS környékén indul. Mindegy, mert úgyis azt a kis text file-t fogjuk megnézni. Majd amikor végez a méréssel. Az egy ilyen 70-esnek tűnik. 80. Hát 70, ja, visszaesik az. Na hát itt lennénk a tuningolt állapotban. Egyébként egy kicsivel jobbak a számok, de aztán megnézzük majd az összesítést, hogy mit mutat. De én szerintem valamit ott a 3D Mark nem teljesen mért jól. Na srácok, ahogy ígértem, itt a GTA 5-nek a sima és a tuningolt mérése, és hát igen, itt már látszik a különbség. Tehát ha azt nézitek, ugye ezek itt az átlagok, értelemszerűen itt is az utolsók, és hát itt azért van, tehát az látszik, hogy mondjuk 76 helyett 83, 74 helyett 79, 75 helyett 80, 71 helyett 76, az első, ami ugyanaz, az 67 mind a kettőnél. Tehát azt mondom, hogy valamit a 3D Mark méreget itt rosszul. Ezek voltak egyébként a beállítások. Hát nézhetünk egy CPU-zét. Bocsi, amúgy az egérnyikorgásért azt nem is mondtam, mert itt egy ilyen golyós egér van. Ja, egy CPU-zét indítottam. GPU-z? Itt van. Igen, tehát így alakultak az eredmények. Hát aztán lehet, hogy sőt biztos, ja tényleg, tudjátok mit akartam megnézni? Egyébként ebből, ja, DirectX 11. Mert olvastam, hogy van olyan GPU, van szerelt változat, amit itt 12-est is támogat. Bár csak ilyen félig meddig e-mail-ámmal. Na jó, akkor szerintem ennyit a 460 V2-ről.
Még jó is, hogy ez csak ilyen PC-nap videó, nem kell a... Hát most itt ki kell deríteni, hogy mi van a 3D márka, miért méreget össze-vissza, de így most akkor ezt annyiba hagyjuk. Sőt, nem hagyjuk annyiba, mégsem, hanem azt csináltam, most ráindítottam a 3D Mark Vantage-re, és ugyanúgy hagytam a beállításokat, ahogy a GTA-nál is voltak. Tehát megnézzük, hogy itt mit mér, vagy mit fog csinálni. Lehet, hogy csak a 0.3-as, ami bolondját járatja velünk. Na srácok, lement a tesztünk. És 16 000 pontunk van, ami hát egy hajszállal jobb, mint egy 2013-as irodai gép. Miből állt az egyébként? Ez egy laptop. 7970M. Na, srácok, hát ami nekünk a lényeg, az GPU score-unk 16.587. Ugye az összesített meg 16.034. Tehát 16.500. Ezzel szemben Vantage-ben a 285 csinált 12.000-et. Hát figyelj, azért akkor itt most felé kerekedtünk egy GTX 285-nek. Így tuningolva egyébként. Jó ez, szuper. Annyit még nézzünk meg, hogy tuning nélkül ugyanez a teszt hogy alakul. Most se voltunk, de jó. Kicsit megijedtem, hogy újraindult a... Jó, most megnézzük így teljesen alapon. Nos, hát lement a teszt alapon, és hát látszik, tehát reagál ez rá. Igazából GTA-nál is látszik, illetve itt a Vantage-nél is. Így is jobb, mint a 285. Valamiért a 3D Mark 03 az, ami nem igazán akar partner lenni a mérésekben. Hát nem tudom, hogy ennek mi oka van. De hát jó, mindegy végül is. Egy a lényeg, hogy láttuk, hogy azzal van probléma. Akkor szerintem ezt így gyorsan lerendeztük. Legalábbis rápillantottunk, hogy nagyjából mi a helyzet. Mondjuk egy GTX 285-höz képest. Na, úgyhogy akkor nézzünk valami mást. Sikerült megszereznem az egyik gyerekkori kedvenc játékomat. Úgyhogy mit szólnátok, hogyha belepillantanánk ebbe, de természetesen nem a test configom. Na srácok, ezt összekötözgetem, aztán lássuk. Hát a kukázott monitor egy kicsit koszos, de hát láttátok volna, hogy milyen volt, illetve a hangfalat akarom mutatni, hogy tök jó, hogy ezt itt ide dugod be. Tehát tápról kapja az áramellátást, és tudod használni egyébként konnektorral is nyilván, de így akkor megspórolsz egyet. Na nézzük. Ezek a hangok, srácok. Ja igen, tehát itt van egy kis nem intézni valónk. Mégpedig ez hogy is van, srácok? Tehát azt hiszem, hogy 750-es ez a proci egyébként, de tehát így akkor 100-as FSB-vel, ugye? Jól értem? És 650. Ja. És akkor, ja, egyébként itt ez tud ez ilyen színeket, ez tök jó. Ja, és F2, nem F12. Voltak ám itt. Voltak ám itt BIOS színek. Egész nőies.
Ez tök jó. Abit lapokon láttam, bár lehet ebbe is az van egyébként. Hirtelen most nem is tudom. Ez meg az alap. Na, ez itt megmaradt egyébként? Megmaradt, jó. És akkor most egy F10. Ment ez, igen. Ó, jó, na most már 550. Nem 650-re tettük egyébként? Mindegy. Az a lényeg, hogy nem támogatja ezt a procit, ami benne van. Ja, F1-jel mehetünk tovább. Na hát akkor úgy látom, hogy nincs más hátra, mint előre. Jöhet az install. Oh. Haha, megy, azt csak akarni kell, srácok. És így néznek ki maga a diszk. Remélem jó ez a meghajtó egyébként. Hopp, az befele se lesz annyira egyszerű, hogy látom. Töltöget valamit. Úgyhogy... Srácok, lejöttem meghajtóért, mert az nem igazán olvas. Hát nem tudom, szívem szerint a Samsungot tenném be, de én úgy emlékszem, hogy ezzel is gond volt. Hát nem tudom. Ez egy DVD-s, ez meg egy sima CD, de hogy most emlékezetben, hogy melyik működik, próbáljuk meg talán ezt. Na hát akkor felhoztam. Ez egy Sony, méghozzá 98 novemberéből. Úgyhogy hát remélem, hogy működik. Nem mai csirke. Egyébként annyi eszem lehetett volna, hogy megnézzem, hogy más CD-kre hogy reagál, vagy mit csinál, mert a lemezzel is lehet baj. De nem baj, nem is baj, ha szétkaptuk, legalább megnézzük, hogy milyen alap, vagy hát a config, ez úgy egészében. Hát srácok, konkrétan nem látom. Ja, de ott van, nézd csak. Abit ez, AB, BX6. Van benne egy MSI MX440. Kreatív hangkártya, Sound Blaster Live 5.1. Hát RAM az nem tudom, majd meg kell nézni, mit ír ki. Fogalmam sincs, mennyi van benne. Meg ugye a proci. Na de, most nem ezért vagyunk itt. Mi volt? Ez egy A-Open. És ez mikor volt amúgy? 2000-es február. Na, hogyha a Sony jobb lesz. 98-ból. Na, mindjárt megnézzük. Na, nézzük, srácok. Hát a mechanika az finomabban működik, az biztos. De mekkora, milyen illesztési hézag van itt, nem? Olyan, mint hogyha nem húzta be volna jól. Pedig behúzta. De lesz-e valami? Az a kérdés. Welcome to Microsoft Midtown Madness, Chicago Edition. Ajaj, hogy ne lenne. Milyen jó kis install rész. Persze, mehet, minden mehet, csak hadd játszunk már. Csíj, még micsoda hangok. És itt, back, exit, ja igen, tipikus, vagy a teljest akarod. Persze, természetes. Én megmondom, hogy ezt még nem láttam soha, mert egy ilyen kalóz verzió volt gyerekkoromban, amivel... De komoly most nézem, hogy festi, tehát fújja... Hát hirtelen csak azt hittem, hogy lóg egy ilyen festékszóró pisztoly, de most nézem, hogy fújja le az autót. Tök jó. Master Truck Madness 2, ezt emlékeztek ti erre? Ismeritek ti is? Én annól a demójával játszottam csak nagyon sokat gyerekként, de nagyon-nagyon tetszett. Hasonló, mint a
Ezt akartam mondani, mint a Motocross Madness. Ezeket milyen hangok vannak még itt a háttérben? Nagyon frappáns kis... Nagyon jó ötlet, kreatív ez az installáló rész. A repülőnek az árnyéka. A Render Mustang. Na nézzük, mit mutat az öreg harcos nekünk, elindul-e, avagy sem. A jó kis töltőképernyő, a Beatlot suhan, mögötte Chicago, mi az? Jó, na hát ez gyorsabb volt, mint hittem. Erre emlékszem még. És erre is. Na, micsoda zene szól, és itt is vagyunk a menüben, ahol láthatjuk az összes autót, ami a játékban fel van nyomva a grafika, kivéve a... Nincsen nagyobb? Így lefele? Dehogy nem. Hát a kis MX... Hopp, itt még a kis MX440 majd most akkor újra. Egy sima cruise-t menjünk, ne versenyt, tehát egy sima cirkálást. Itt ez tök jó, hogy a hangokat egyébként, tehát ha mondjuk havasra mész, akkor ilyen száncsengő. Hát igen, ez a viharos, esős, szeles, meg felhős. Éjszaka, hát igen, hát csak ciripelés, tehát ez tök jó, hogy ezt így megcsinálták. Illetve a... Mi ez? Tehát a... Hát lényegében az autóknak és a gyalogosoknak az intenzitását, illetve a rendőrökét is lehet állítani, vagy pedig teljesen elrejteni a gyalogosokat. A Mustang. Jó, a zöld. Megtudtuk itt nézni, volt mindegyikre egy ilyen kis... Tehát, hogy milyen az élőben az autó, tehát ez egy ilyen 4.6-os, V8-as, 260 lóerős. Meg egy, de durva ezek élnek, vajon ezek a honlapok még különben. Fizikai realizmus. Fizika realizmusa. Na lássuk. Chicago tárul elénk, vagyis hát a térképe. Gyerekként nagyon nagy volt ez a pálya, emlékszem. Jaj. De ez nem... Na, megjavul? Akkor jó. Hát ez nem javul meg, srácok, és... Aha, a fék azért az... Úgy emlékszem, hogy volt ez egy patch, de most vagy a... Hát én most azt le nem töltöm, mert ugye akkor azt a másik gépről kell, és akkor áttenni ide, meg... inkább csináljuk azt, hogy tudjátok mi volt? Figyelj, én úgy tudom, úgy emlékszem, hogy vagy a felhők árnyéka csinálta, vagy pedig a gyalogosok. Szóval levesszük a gyalogosokat, és hogyha ez nem oldja meg, akkor a felhők árnyékát, és ha az sem, akkor pedig rosszul emlékszem, és... De, ez volt a gyalogos. Valamelyik gyalogos be van bugolva, és valamelyik modell, és az okozza ezt. Srácok, aha, kézifék is azért. Nagyon jó volt ez gyerekként. Van itt belső nézet is amúgy. Szól valami jó kis zene. Adjunk is annak egy picikét. Egy ilyen lökhárító nézet, vagy mi ez? De van itt egy hát igen. Természetesen mérnek az órák, vagy hát a fordulatszám meg a... És srácok, azért nem úgy van, hogy
Ajaj, mivel csináltam azt a nézetet? Tehát azért tényleg nem az, hogy 250-nel beveszed a kanyart. De csúszik rendesen. A zenéből mégis levennék, bocsánat. Így meg már túl hangos volt. Fűvel is azt hiszem más, tehát ugye már... Aha, becsippant a gép. Valahogy meg lehetett forgatni pedig, de... Meg kéne, hogy mutassa valamelyik gombbal az, hogy mennyivel megyünk, ott van, azaz. Ja, hát ezek különben egy nagyon-nagyon-nagyon komoly... Hát gyerekként most persze, ki tudja, tehát... Lehet, hogy kéziváltóval lehet csak megforgatni, pedig a fűben emlékszem, hogy kapartak a... Láttátok, hogy a járdán, hogy megtapadt igazából, és... Tehát kidolgozták azért, ezt nem volt ez annyira rossz egyébként. Nem volt egyáltalán egy rossz játék. Nem rossz, meg voltak ilyen, hát mi gyerekként úgy hívtuk, hogy titkos helyek, szerintem ebben az épületben is. Tehát valami, aha, ott volt valami. Hát ilyen, még ilyen textúrás törés volt, tehát most ez a fele az autónak itt össze van törve. Ez egy stadion. Vagy nem? De. Ez egy tök jó kis játék, amúgy srácok. Meglepően, jó persze nem viszi folyékonyan, tehát tényleg a Neo, nem tudom, fix 60 FPS-t várjuk, meg főleg a többet. De szerintem gyerekként nekem nem is volt a grafika így kimaxolva, meg aha, azért tényleg a fék, tehát nem az van, hogy két... Nem figyelj, mennyivel megyünk, ez most mérföldben mér az óra vajon? Szerintem, amit gondolom, igen. Sőt, biztos, ja. Tehát ha itt nyomsz egy padlóféket, mondjuk most... Azért idő, ez mire megáll. Nem tudom, hogy a valóságban is ez egyébként így volt, de... Tehát nem tudom, hogy kéne megállni egy ilyen kaliberű autónak, de... Az biztos, hogy legalább nem az van, mint sok játékban, hogy tudod, mész 200-al és akkor 2 méteren belül megáll az autó, meg mit tudom én. Elvileg itt még a kereke is kiesett, tehát aha, most van egy ilyen... Hát most a kerekek egy ilyen, mint a bicikliben, amikor 8-as van, de elvileg, hogyha... Ha nagyon összetörjük, akkor aha, ott a kerék. Most erre megjavul magától. Ez jó pofa, ezzel el lehet különben hülyéskedni. A kettőben ott két város volt már, azt hiszem. San Francisco, meg London, azt hiszem. Ja, ó, hát ez bőven. És ez mikori ez, srácok? 2001-es ez a játék? Vagy mikori? Dehogy is 99-es, valami ilyesmi. Odaírom majd, hogyha nem az. Azért még egy kezdők szerencséje, igen. Nézzük meg még egy ilyen versenyfélét. Ez a pannóz, ez biztos, hogy jól fog menni. Mi áll ennek a legjobban? Hát pont a sárga, ugye? Itt mutatja nekünk, hogy... Ja, innen indulunk. Jó, hát mentem a gumifüst. De hát itt előre törünk. Ennek milyen a belső nézete? Óha! Sőt, én úgy emlékszem egyébként, hogy vagy valamelyik mutató belül, azt hiszem az üzemanyag talán, vagy nem tudom melyik, volt a... Hát srácok, azt sem tudom, merre megyek.
Tehát, hogy az üzemanyagmutató, kéne egy kis mini térkép, nincs itt, vagy valami ilyesmi? Ott van, valamiért ki volt ez nekem kapcsolatban. Mustang közben beelőz, a Beetle nekünk kell. De hát esélyük nincsen. És olyan rendőr, azt mondja backspace a visszapillantó, így van. Nem látom a rendőrt, hol van. Itt kell kanyarodni, nem? Hát azt jól benéztem, meg közben tükröt bámultam, ott a rendőr. És itt húz egy kézifékest, mint az akkori sok... Hát ez érdekes kézi volt, na mindegy. Ja, milyen srácok. Tű ez a Beetle, hogy áll itt. Jó, megy ez, csak ja, volt valami patch hozzá, emlékszem, és akkor nem volt probléma itt a... Tehát ez a villogó képernyő. Ezt a gyalogosok okozták. Jó, na még egy valamit megnézzünk, mert már ránk estedik, aztán még igazából szeretném vágni is ezt a videót. Meg ha minden jól megy, akkor ki is tenni. Nos srácok, ezt hagytam a végére, mert hát elég sok időnk elment igazából. Festéknek a száradása, meg az idepakolása, a többi. És hát azért készítettem ide a P4-et, mert szeretnélek titeket is bevonni egy kérdésem lenne, vagy legalábbis a véleményetekre. Tehát a helyzet a következő. Ebben egy olyan egyébként Intel lap van, amiben nincsen sem AGP, sem PCI Express slot. Na most amiket én láttam, sima PCI-os videokártyák, azok eléggé ilyen, ilyen irodai felhasználás jellegűek. És hogy ti ismertek-e olyat, ami picit ilyen gamerebb jellegű, vagy egyáltalán ti beleraknátok-e? Beleraknátok-e, vagy inkább ezt érdemesebb szerintetek így, ebben a formában? Nincs még benne vinyom se, de belül fent tegyük majd, mert a procit én sem tudom fejből. Hát valami Celeron lesz szerintem. Jó, azt még röffentsük be. Mit szóltak? Nos srácok, hát lényegesen halkabb a történet. Mi van benne? Ja, F4, én meg itt püfölöm a Pentium. Nem izé volt rajta? Celeron. Már valaki kicserélte a procit egy jobbra benne. Pentium 4. 2 GHz, vagy már BIOS elem az ebbe is gatyán van. Úgy látszik az összes ilyen régi gépemben kéne már cserélnem. Srácok, biztosra mentem. Jó, nem is nyílik egyik se, úgyhogy... Na, de... Ez nem tudom. Az nem reagál. Pedig... bent van. Nem átalakítóval. Nem tudom. Jó, mindegy. Akkor majd ezt kell cserélni. A felsőt benne. Ja, meg vinyó nincsen. Na jó van srácok, én itt elpakolok. Aztán feltöltöm nektek a videót. Köszönöm, hogy itt voltatok. Végig kínlottátok itt velem az eseményeket. Ja. Na sziasztok, köszi még egyszer. Amúgy kiadja. Hát ja, úgy ahogy, de hát majd, ja. Meg kell nézni, olvasnak-e. Csak ez még nem hagyott nyugodni, hogy